Újabb lopáson érték a múlt héten repülős Gizit, így szólt a hír, melyet több külföldi újság is átvett, ahol egyszerűen Flying Gizinek nevezték az idős nőt. A 85 éves asszony most állítólag Bicskén lopott, bár ő és ügyvédje is egyaránt visszautasítja a vádakat. A repülős Gizi név egyébként több évtizeden ragadt rá, holott soha nem ült repülőn. Békési Olga kolléganőnk néhány éve a börtönben látogatta meg az idős asszonyt, hogy kiderítse, mi igaz a róla szóló legendákból. Hídon nem tudok átmenni, ahol víz folyik, csak valamivel vagy középen. Mert a víz vonz, a tériszonyom van, szóval ilyen. És akkor én repülős Gizi. Megjöttek magához? Gizi néni, akkor még csak egyszerűen Gizi, 55 évvel ezelőtt került először börtönbe. Lopás miatt ítélték el újra és újra. Hogy hányszor, maga sem tudja, arra sem emlékszik, mennyit ült. Bűnös, nagyobb értékben, üzletszerűen elkövetett lopás büntettében, és ezzel halmazatban 3 rendbeli lopás büntettében, és 2 rendbeli lopás vétségének kísérletében. A repülős Gizig úgy nevet még az 50-es években ragasztotta rá egy nyomozó. Amikor a fiatalasszonyt elkapták, a rendőr a nő retiküljében egy belföldi járatra szóló repülőjegyet talált. Akkoriban alakult meg, persze szovjet felügyelettel, az első magyar légitársaság, a Maszovlet. A légettesek 20 személyt fogadtak magukba. A háború pusztítása miatt tönkrement közlekedési hálózatunk. A szovjet segítséggel létesült légitársaság nagy mértékben segítette a főváros és a vidéki gócpontok összekapcsolását. Egy ilyen közlekedési gócpontra, vagyis Szegedre szólt a jegy. Gizi férje utazott oda egy temetésre. Az ő használt repülőjegyét találták meg a rendőrök pár nappal később az asszonynál, amikor egy aranylopási ügyben letartóztatták. A Gizit kihallgató fiatal rendőrnyomozó becsvágyó volt. Azt gondolta, legyen neki is egy híres esete. Elnevezte hát az asszonyt repülős Gizinek, így kapott Gizi is egy jól megjegyezhető gúnynevet, úgy, mint más hírhedt bűnözők. Újságok tucatjai cikkeztek Gizi legutóbbi elfogásakor arról, hogy az asszony miért kapta a repülős Gizi gúnynevet. Imádott repülni. Írták és tudni vélték, az asszony a belföldi légijáratokon jutott el a megyeszékhelyekre. Reggel repülővel érkezett, besúranásos módszerrel alaposan megszedte magát, majd szintén légiúton, a délutáni járattal visszarepült a fővárosba. Soha életemben nem ültem repülőn. Az idős asszony azt állítja, még gyermekkorában az agyhártyagyulladás visszamaradt szövődményeként lett kleptomániás, vagyis kényszeres tolvaj. Mozdonyvezető apja kezdetben verte a kisebb lopásokért, aztán 8 évesen bekerült Szegedre, az idegklinikára. 2 évet töltött ott. Eleinte osztálytársaitól csent el értéktelen tollakat, amelyeket aztán a család rendre meg is talált a titkos rejtekhelyeken. Gizit egyszerűen vonzották a nyitva felejtett ajtók. Nyitott kaput találok, bemegyek az ajtón, és ott keresek, kutatok, feltúrok mindent is. Először mániám volt, először hamutartókat gyűjtöttem. Képzelj el, akkor még nem arany és nem ilyesmi. Hamutartók, majd aztán mindent, ami fény lett abban az időben. Gizi korán férjhez ment. A nővére mutatta be a barátnője bátyjának. A fiatal lány nem sokat gondolkozott, hozzáment. Én nem szerettem. Nem tudom, el tudja képzelni, hogy az én életemben teljesen mint szerelem. Egyáltalán nem is tudtam, mi az. És nem is voltam soha. Férjhez mentem, mert férjhez adtak. Gizi végül 15 év után 3 gyermekkel elvált a férjétől. 2 lányát és 1 fiát leginkább a nagyszülők nevelték, mert az asszony sokszor 1-2 évre is börtönbe került. A gyerekek eleinte restelkedtek miatta, aztán amikor nagyobbak lettek, rájöttek, mindenek ellenére még szerethetik anyjukat. Eleinte szégyelték, eleinte nagyon, de aztán valahogy hozzászoktak. A szüleim meggyőzték őket, hogy ők meséltek róla mindig. És mit mondtak az iskolában? Hol van az anyukájuk? Hát biztos mindig kitaláltak, mint ahogy most is, hát 7 éve van mennyem, és az apja azt tudja, hogy Kanadába élek. Mert rendőralezredes az apósa is. Ez az élet fintora. Életvezetéséből, tüneteiből ítélve klinikai értelembe vett személyiségzavar minősíthető, cselekményeit illetően kleptománia véleményezhető. A bírók inkább a repülős Gizit szeretik elítélni, és nem akarják
elfogadni azt, hogy esetleg más áll előttük. A gyermekei most már nem engedik, hogy egyedül lakjon, többé nem akarják börtönben látni. Ott vannak az unokák, van amelyik még óvodás, az iskolásokkal pedig rendszeresen levelez. Rájuk gondol Gizi néni a legtöbbet. Az unokákhoz kötődik az asszony életének egyik legnagyobb élménye is, amikor 70. születésnapján a gyerekekkel a fővárosi nagy cirkuszba mentek. Eszményi Viktória bérelte akkor a cirkuszt. És szólt, hogy ki van itt olyan, akinek szülinapja van, mert máma szülinapos matiné van. És hát egy 18 éves lány, és az én unokáim 5-en ott voltak, és a dédi, nekem is le kellett menni, és ott sorba körbe elkindőrz, és egy ilyen fatortát betoltak, és ő adott egy dedikált. Ez a 70 éves születésnapon volt, dedikált fényképet adott, és úgy ordítoztak, hogy a dédi is 70 éves. Vendégem Minarik Anna Mária, pszichológus, jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Mit kell tudnunk a kleptomániáról, hogyha már előkerült ezzel az évekkel ezelőtti riportból, és maga Gizi néni is azt mondta, hogy valószínűleg ez a betegség kínozza? Hát igazából azt kell róla tudni, hogy ez egy elég összetett probléma, és nem csak önmagában létezik ilyen, hogy kleptománia, hanem nagyon sok pszichiátriai egyéb kórképnek lehet egy kísérő jelensége. És ugye ez nagyon fontos, hogy hova osztályozza be egy szakember az adott problémát, tehát hogy ez valóban a kleptomániáról szól, vagy egyéb van valami másfajta pszichiátriai kórkép, személyiségzavar, aminek egy kísérő tüneteként van jelen. Azt mondja, hogy a szakembernek is kérdéses, hogy hova tegye, és hogy mihez csoportosítsa. A teljesen laikus, a családtag milyen tüneteknél, milyen előjeleknél kellene, hogy gyanakodjon, és meg kellene kérni mondjuk a beteget, hogy forduljanak orvoshoz? Hát leginkább ugye a hagyományos értelemben a kleptománia az egy ilyen impulzus kontrollzavar. Ez azt jelenti, hogy a saját vágyait, impulzusait az ember nem tudja megfelelően kontrollálni, hanem úgy rátör egyik pillanatról a másikra, és abban a pillanatban neki végre kell hajtani azt, amire vágyat érez. És ennek az egyik formája az, amit hivatalosan kleptomániának nevezünk. Ugye hát ennek az a tünete általában, hogy tehát ezt észreveszi a család, hogy történik valami feszültség az emberben, amit lehet látni, hogy neki ezt valahogy kezelnie kell. És hát ugye maga a kleptománia esetében előkerülnek ismeretlen tárgyak. Az nagyon fontos, hogy a kleptomán emberek nem azért lopnak el valamit, hogy utána ezt értékesítsék, vagy valamiféle vagyonszerzésük legyen ebből, hanem pusztán ennek a lopásnak az öröme, ez egy ilyen feszültséglevezető forma számukra, és utána általában elajándékozzák, visszaviszik, eltüntetik onnan a helyszínről azt a tárgyat, amit elloptak, tehát igazából nem a tárgyra van nekik szükségük. Úgyhogy hát általában ez egy nagyon jelentős jel, hogyha előkerülnek ilyen tárgyak, vagy egyszerűen hirtelen úgy, tehát átad egy ilyen tárgyat, hogy ezt ő elemelte valahonnan, akkor azért arra már lehet gyanakodni, hogy itt ez a probléma állhat fönn. Gyerekeknél előfordulhat, tehát a gyerekeknél beszélhetünk-e ilyen kóros betegségről, vagy melyik az a pont, amikor azt mondja, hogy ez már nem normális, és érdemes lenne vele egyébként szakembernek foglalkozni? Hát alapvetően egyébként a szakirodalom is úgy tartja, hogy a kleptománia az gyerekkori eredetű, tehát már ott meg lehet találni ezeket a jellegzetességeket. Ugye a gyereknél minden pszichiátriai kórképnek a melegágya azért általában gyerekkorban kezdődik, tehát ott vannak olyan tünetek, amik feltűnőek lehetnek a szülőnek. Egyszerűen az, hogyha például sokkal befelé fordulóbb a gyerek, vagy szociálisan nem annyira érzékeny, vagy épp az, hogy túlérzékeny. Ugye a gyerek kevésbé kontrollál, tehát ő, ha elvesz valamit, akkor ezt kevésbé tudja eltüntetni, tehát nagy valószínűséggel rá lehet akadni az ismeretlen tárgyakra, és akkor hát beszélgetni kell minél többet ezzel a gyerekkel, megnézni, hogy mit mond ő magyarázatnak erre. Illetve hát azért a szorongásnak megvannak a különböző jelei gyerekeknél is, és ezeket érdemes figyelni, hogy mennyire szorong az a kisgyerek, és hogy netántán nincsen kapcsolata között, hogy ő hirtelen viselkedésváltozás lép föl, majd találunk egy idegen tárgyat, tehát ezek azért jelzésértékűek. A szülők mennyire tudnak ezzel szembenézni, és mennyire tudnak őszintén szakemberhez fordulni, mert azt gondolom, hogy egy szülő, hogyha bármilyen probléma adódik, akkor hajlamos arra, hogy önmagát hibáztatja, és nem biztos, hogy azonnali reakcióként segítséget is kér. De igen, ez a legnagyobb baja egyébként a gyerekpszichológusoknak is, hogy a szülő saját magát hibáztatja, pedig nem feltétlenül ő hibás, vagy ha véletlenül bármilyen hibát elkövet idézőesen, ezt nem tudatosan teszi, és hát nem tud róla, hogy ezzel ő hibát okoz. Úgyhogy hát én azt gondolom, hogy az okos magatartás az az, hogyha bármilyen jelet felfedezünk a gyereken, akkor vigyük el egy szakemberhez. Ez nem jelenti azt, hogy bolond a gyerek, meg nem jelenti azt, hogy a szülő bolond lenne, hanem egyszerűen valamiféle kommunikáció
kommunikációs zavar, vagy érzelmi kommunikációs zavar fennállhat a háttérben, és akkor egy szakember erre tud megoldást. A megoldás az egész életre szóló megoldás lehet? Tehát hogyan képzeljük el a megoldást? Tehát egy terápiával ebből ki lehet gyógyulni, vagy gyógyszerezni kell élete végéig, vagy milyen utak léteznek? Igen, hát amikor mondtam, hogy nagyon nehéz besorolni ezt a betegséget, akkor pont erre utaltam, hogy attól függ, hogy éppen milyen területre sorolja az adott szakember, azért be tudja sorolni, tehát ettől nem kell félni, hogy nem fogja diagnosztizálni, csak ehhez pontosan egy személyes vizsgálat kell, annak függvénye, mert van olyan típusa ennek a betegségnek, amit viselkedésterápiákkal, vagy különféle terápiákkal, és esetleg mellett egy gyógyszeres kezeléssel gyógyítani lehet, és bizony van olyan, amikor olyan kísérő tünetként jelenik meg, amikor akár egy életen át tartó gyógyszerelés szükséges, de hát ezt meg kell mérni. Gyakori különben a kleptománia? Nem annyira Hál' gyakori. Istennek nem. Köszönöm szépen, hogy eljött hozzánk.